Sziasztok, köszöntelek benneteket! Ez a fenti kérdés sokszor el fog hangzani majd az előrejelző nagyterembe, ugyanis egy tartós anticiklon alakult ki felettünk. Ennek hatására a napsütés és a köd-harca várható a következő időszakban. Lényeges változás nem lesz időjárásunkban, majd csak a jövő hét legvégén érkezik egy front, amely kisöpri majd ezt a ködös időt. Nézzük is meg, hogy mi várható az előttünk álló éjszaka. Egy okklúziós frontnak a csapadék sáv éri el az országot, ennek hatására északon, északkeleten kisebb eső, északkeleten vegyes csapadékra is készülhetünk. Ez a csapadék sáv kelet felé elhagyja majd az országot a reggeli órákban, azonban még a délalföldi területeken kisebb eső előfordulhat. Délutánra egyébként a felhőzet is egész szépen fel fog majd szakadozni. Az előttünk álló éjszaka, mivel frontátvonulás lesz, azért erősen felhős vagy borult lesz az ég, azonban átmeneti szakadozások lehetnek a felhőzetben. Ezeken a tájakon azonban rögtön pára, illetve köd is képződik majd. Másútt, ahogy már említettem, északon északkeleten csapadékhullás lesz a jellemző. A minimum hőmérséklet általában -4 és +3 fok között várható. Napközben ez a front már messze jár tőlünk, de még a délalföldi területeken több lehet a felhő, itt kisebb eső is előfordulhat. Ezt követően fokozatosan csökkenni, szakadozni kezd a felhőzet, javulnak a látási viszonyok és a ködös területek nagysága is fokozatosan csökkenni, zsugorodni fog. A hőmérséklet általában 7 és 12 fok között várható, azonban itt a nyugati határszélen ennél pár fokkal melegebb is lehet. Ennél hűvösebb idő csak a tartósan ködös tájékon lehet. Ahogy már említettem, a folytatásban is nagyon hasonló időjárásra készülhetünk. A vasárnapi nap folyamán még a napsütés lesz túlsúlyban, azonban az északkeleti országrészben még akadhatnak tartósan ködös területek, itt jóval hűvösebb lesz, mint az ország más tájai. A folytatásban is maradni fog a napsütés, illetve a köd harca, de már egyre inkább a köd kerül túlsúlyba, tehát lesznek olyan területek, ahol tartósan ködös marad az idő, itt akár 4-5, sőt extrém esetben akár 10 fokkal is hűvösebb lehet mind a napos tájékon. Egyébként, ahol zavartalan lesz a napsütés, ott akár 15 fok felé is emelkedhet majd a hőmérséklet. Jelentős változás majd inkább csak a jövő hét vége felé érkezik. Én ezzel köszönöm a figyelmet, legyen szép napotok, sziasztok!